Nálunk reggel mindig sietni kell. Először is gyorsan kell fölöltözni, hogy el ne késsünk. Aztán nem szabad piszmogni a reggelivel, mert már késésben vagyunk. És igyekezni kell fogat mosni is, mert tulajdonképpen már arra sincs idő. Ezért aztán gyorsan megiszom a kakaót, gyorsan megmosom a fogamat, és gyorsan húzom a cipőmet, mert apa szerint az alagútnál úgyis dugó lesz. Egyszer megkérdezem apát, hogyha annyira sietni kell a dugóba, miért nem visszük magunkkal az iskolai ruhámat, a reggelit és a fogkefét. Amíg a dugóban sietünk, az autóban nyugodtan átöltözhetnék, kitunkolhatnám a kiflivel a kakaót, és alaposan megmoshatnám a fogamat. De nem kérdezem meg, mert apa reggel sietéssel van elfoglalva. Gyorsan elhajt a dugóhoz, beáll a sorban, aztán dobol a kormányon, és azt mondja, hogy nem hiszi el. Csak azt lenne jó tudni, hogy mit nem hisz el. Szerintem azt nem hiszi el, hogy mennyire lassan sietünk. Vagy lehet, hogy azt nem hiszi el, hogy akik villamossal mennek, hamarabb beérnek az iskolába. Sőt, azok is, akik biciklivel mennek, pedig a mi autónk gyorsabb, mint az ő bicikliük. És azt már végképp nem hiszi el, hogy vannak olyanok, akik még gyalog is hamarabb odaérnek, pedig az autó sokkal gyorsabb, mint a gyalogos. Ez így tényleg nem igazságos verseny. Úgy lenne igazságos, ha reggel mindannyian autóval jönnének iskolába. Akkor lehet, hogy el sem kezdődne a tanítás. Amikor a dugóban sietünk, apa mindig rám szól, ha letekerem az ablakot, azt mondja, hogy bejön a büdös. Amikor kicsi voltam, azt hittem, hogy azért engedjük ki a lakásból a jó levegőt, hogy odakint ne legyen olyan büdös a madaraknak. És ha mindenki egyszerre nyitná ki az ablakot, kiszellőztethetnénk az egész várost. De Kornél öcsi, aki az unokatestvérem és már nagyfiú, elmondta, hogy nem úgy van az, mert a büdöset az autók pufogják ki. Kornél öcsi szerint kevesebbet kellene autóznunk, csak akkor, amikor tényleg muszáj, mert különben is tiltakozni kell. Ő például oda kötözné magát tiltakozásképp, ahol a büdöset csinálják. Elképzeltem, ahogy az egész család oda kötözi magát. A Feri nagypapáékat sikerült is, mert ők szeretik a mókát, de a Béci bácsit meg a Berta nénit, hát őket nagyon furcsa volt elképzelni. Mondjuk a vakarcsot oda szoktuk kötözni a kisbolt elé, de nem tiltakozásképp, csak mert neki nem szabad bejönni a kisboltba. És akkor anya mindig azt mondja, hogy siessünk, hogy szegény vakarcsnak ne kelljen ott várakozni a rossz levegőn. Az állatorvos bácsi is azt mondta, hogy ne az utcán sétáljunk vele, mert vakarcs nagyon alacsony növésű, és minél kisebb valaki, annál több büdöset kell beszívnia. Apa azt ígérte, hogy ha nagyobb leszek, majd én is kapok egy igazi biciklit. Akkor aztán biciklivel mehetünk iskolába, és akkor lesz idő elbambulni fogmosás közben, és lesz idő piszmogni az öltözéssel. Mert akkor majd nem kell sietnünk a dugóba, hanem mi is eltekerünk mellette szépen. És amikor időben beérünk az iskolába, apa megint azt fogja majd mondani, hogy nem hiszi el, de látni fogom rajta, hogy nem gondolja komolyan, mert igazából nagyon is elhiszi.